Best of Rock FM. Ez zene! 10 óra 7 perc a pontos ide, a Best of Rock FM délelőtti műsorát halljátok, Rozsonis Tamás a mikrofon mögött, és rendhagyó módon, reggel már említettem, hogy várok egy nagyon kedves vendéget, rendhagyó módon ma kettő rockbarlang is lesz, ugye délelőtt is, és délután is majd egy, és a délelőtti vendégem már is megérkezett. Nagyon nagy szeretettel köszöntöm a stúdiónkban Bese Zsozét. Szia Zsozé! Szavaztuk, szép napot mindenkinek! Zsozéról tudni kell, nagyon régóta ismerjük egymást, és ahol rockzene előfordul, bárhol, koncerteken, szaküzletekben, veled mindenhol össze lehet futni, én is ott ismerkedtem meg, és itt a Best of Rock FM-ben megszokhattátok már tőlem, hogy nem csak rockzenészeket látok vendégül, hanem minden olyan rockzene segítő szakembert is, akiknek nagyon-nagyon sok közük van a zenéhez, és akik nélkül nem menne a bicikli. Zsozé is ilyen, hiszen nagyon-nagyon-nagyon beleértélte és beleéltél a zenébe. Hogy ragadott meg téged a rockzen, és mikor kezdtél ezzel foglalkozni, és miért? Gyakorlatilag már édesanyám hasában hallottam az Illést, a Beatles, meg a többi klasszikust. Apám az nagy rocker volt. Mondhatnám még visszább, hogy öreg kivitt az acskóba, az Ifi Parkra, meg a többi helyre, tehát volt az egészet honnan megörökölni. Édesanyám is nagy zeneszerető volt, elég komoly kazetta és lemezgyűjtemény volt, és ez engem nagyon megfogott és megragadott. Hány éves voltál, amikor felfigyeltél a rockzenére? Hát gyakorlatilag egész kis gyerekkoromtól fogva, tehát én 3 évesen már a söprűvel gitároztam és énekeltem a dalokat. Uh-huh. Kik voltak az első kedvenceid? Illés, Omega, a Beatrice-nek a betiltott korszaka, a P-Mobilnak a betiltott korszaka, külföldről pedig Pink Floyd, Deep Purple, Iron Maiden. Ez elég komoly névsor. Mi volt az első momentum, mi ragadott meg igazán a zenében, ami azt mondtad, hogy hú, hát ez nekem kell. Tehát van-e valami megfogható dolog, amitől te rock rajongóvá váltál? Hát több is van. A legfontosabb az igazságkeresés. Tehát rettentően utáltam már az általános iskola alján is a képmutatást, meg az ilyen mutyikat. Meg minden egyebet, ami ebben a világban zajlik, tehát elég kinézni az ablakon, és azt tetszett, hogy a rockerek, ha nem is mindig őszintén, de azért feszegetik a dolgokat, és hogy felteszik a kérdéseinket. Hát zenéleg meg össze se lehetett hasonlítani az ilyen slágerekkel, meg diszkóval, meg ilyen táncdalokkal, tehát hogy amikor mondjuk a Kolosszum oda teszi magát, az annyival magasabb rendű, hogy szinte már komoly zene. Az biztos. Zenei tanulmányokat folytattál-e? Egy nagyon rövid ideig jártam szolfézsre, beirattak a szüleim, mert állandóan mindenen zenéltem. De aztán végül is a saját kezembe vettem a sorsomat, és ilyen öntanító módon, végül is egészen elfogadható módon billentyűztem gyerekként, és gitároztam. És ebből a gitár maradt meg. Miért pont a gitár? Mondjuk a rockzene, hogyha az ember a rockra gondol, akkor első hangszer, ami beúrik, az a gitár, de hát ott azért van több is. Az igazság, hogy a dobtól a basszusgitárig mindenfélével próbálkoztam, és nem tudom megfogalmazni, valahogy a gitáron tudtam megfogalmazni azokat a gondolatokat, azokat a dalokat, amelyek belőlem jöttek. Talán azért lehet, hogyha egy végig gondolom, mert a gitár nyakán odébb megyek egy bundal, és már is más hangnembe vagyok, és nagyon nagy a variációs lehetőség. Nem tudom igazán megfogalmazni, ezért még nem gondolkodtam. Koncertekre is nyilván elég korán kezdtél el járni. Mik voltak a fiatalkori nagy kedvencek koncerteket illetően? Hát a 1987-ben Beatrice újraél. Tehát az egy ilyen 12 éves fejjel, az valami egészen elképesztő élmény volt. Hát meg ugye akkor nagy korszaka volt az Eddának. Oda jártunk rendszeresen a barátaimmal. Aztán ahogy jöttek a külföldi sztárok, ugye a Metallica, ez egy nagyon nagy mérföldkő volt, bár nagy csalódás volt, mert nem tudták eljátszani élőbe a dalaikat. Jó sok hiba volt benne, de maga a feeling, hogy összegyűlt az egész banda, az egy ilyen életre szóló élmény volt. De sokkal kevésbé a Metallicától, mint magától az egész életérzés, hogy összegyűlt ott a apraja nagyja városnak. Melyik évben volt az, hogy melyik koncertre gondolsz? Hát a legnagyobb élmény Metallica szinten az a 91-es Monsters of Rock. Ott ugye a Queen Strike kezdett, és Operation Mindcrime-mal, úgyhogy én már ott magam alatt voltam. És hát akkor utána volt még 3 banda, és végül is a Metallica alatt alakult ki az a fajta megmagyarázhatatlan hangulat. Most nem mondom azt, hogy keresztény testvériség, vagy ilyesmi, de valami olyan összetartozási érzés, és valami olyan
Fityisz a világnak, ami egy ilyen életre szóló élmény volt. De mondom, fokkal függetlenül a bandától, csak hogy mindenki átvett a hangulat, hogy hát ezeken a dolgokon nőttünk fel, ezeket szerettük, végre itt vannak, végre mindenki itt van, végre kim vannak az öltönyösök, és hogy úgy nagyon jól éreztük magunkat a évstadionba. Azt együtt éltük át, mert én is ott voltam. Akkor letett, aznap letett először Magyarországon kapni a Black Albumot. Ott, igen, azon a koncerten. Igen, ott vásároltuk meg az egész Moby Dick zenekar, mindenki vett egyet, úgyhogy azt bántuk, hogy az autóban az a fele nem tudtuk meghallgatni, mert még a hordozható lemezjátszót nem találták fel addig. Mondtad azt, hogy kicsit az csalódás volt, hogy élőben nem tudták eljátszani a dalaikat. Most szakemberrel ülök szemben, és hát nekem is nagyon sokszor volt olyan érzésem, hogy elmentem egy-egy nagy kedvencem, egy nagy bálványom koncertjére, és más volt a koncert, mint amit az ember a lemezekről megszokott. Ez szerinted baj? Nem. Én nagyon örülök, hogy volt egy olyan korszak a rocknak, most már sajnos temethetjük, amikor hatalmas költségvetéssel bemehettek a zenészek a stúdióba, és mondjuk olyan középszerű vagy rossz basszos gitáros, mint Roger Waters is csodákat alkothatott, mert volt, mint olyan 9 hónapja normális költségvetése, olyan hangtár, hogy a madár csiripeléstől a harangozásig bármit használhatott, visszhangosított, és ez jó. Így van. Szerintem hallgassunk most egy zenét, és utána visszatérünk, jó? A Deep Purple dalát választottad, úgyhogy hallgassuk meg azt. A Deep Purple együttes egyik dalát hallottuk, és mégpedig azért, hiszen vendégem Bese Zsozé egyik kedvenc dala volt ez. Én is nagyon-nagyon bírom ezt a számot, és majd kicsit ki is vesézzük, viszont Andrea van a vonalban, aki meg Iron Maiden felfigyelt arra, hogy az Iron Maiden-t is felsoroltad a kedvenc zenekarait között. Szia, Andi! Sziasztok! Szia! Mivel telik a napod, azon kívül, hogy hallgatsz minket? Hát éppen én is gyógyulok, mint az előző telefonáló. Ja igen, szegény fürtös. Mi történt? Igen. Hát én is valamit elkaptam. Jújjúj. Most már második hete küzdök vele. Kapd el a szivárványt, mint a rémbó. Hát én nem tudom, mit kéne csinálnom, hogy jobban legyek most. Gyógyszert szedtem, feküdtem, már elegem van nagyon. Hát figyelj! Ez az, szerintem valami jó kis bodzaszörp, azt mondja fürtös, hogy ez mindenre megfelel. Igen, minél több folyadékot. Nem szereted? Hát akkor így egy citromos teát. Hát, kézzel voltam. Ja, visszatérve egy kicsit az Iron Maidenre, hiszen Zsozé is felsorolta a kedvenc zenekarai között. Te miért szereted a Maident? Hát én csak úgy érzésből szubjektíven szeretem, és most volt a koncert ismétlése pont hétvégén, és éppen elcsíptem, és teljesen, hát nagyon jó érzés volt hallgatni. Uh-huh. Te jártál Iron Maiden koncerten valaha? Én úgy emlékszem, hogy nem. Uh-huh. De az az igazság, hogy egy jó 20 évvel ezelőtt sok helyen voltam, tehát nem, még az is előfordulhat, hogy voltam, de nem emlékszem. Kiesett. Aha, van ez így. Igen, igen. És én a Fear of the Darkot szeretném meghallgatni, ha lehetséges. Zsuzé, belefér a koncepcióba? Belefér. Jó, akkor nem sokára lejátszuk, jó? Jó, köszönöm. Köszi, és gyógyulgassál. Igyekszem, szép napot neked. Viszont neked is. Szia, köszi, hogy hívtál minket. Szia. Visszatérve a Deep Purple dalra, mindjárt, csak még egy telefon. Halló. Sziasztok, Lolla Tibor vagyok, megtartsálok. Szia. Szevasz. Üdvözöllek benneteket. Mi is téged? Én az előzőkhez szeretnék hozzászólni, a Metallicához. Igen. Hát te dobos vagy, te értesz kicsit hozzá biztos. Amit a vendéged is mond, hogy egyszerűen szerintem már lasszulik, már nem a régi, nem tud dobolni, ennyi. Hogy már nem tud dobolni? Uh-huh. Hát nem úgy tud dobolni, mint a régen. Régen se volt a régi. Olyan dolgokat nem tud leütni már, ami első 2-3 lemezeken van, kihagy dolgokat. Hát mit tudom én, van 8-od vagy 16-od, leegyszerűsít dolgokat. Bizony, hát igen, ez előfordul egyébként rá, tényleg jellemző, hogy koncerteken nem azokat a témákat hozta, amit a lemezen meghallgathattunk. Nem azt mondom, hogy tőle, mert nekem erős a gyanúm, hogy a stúdiózenészek játszották fel, nem ő. Hát vagy ő játszotta föl, és akkor 36-ra sikerült. És összerakták hangonként. Igen. Például itt volt 2010-ben, és a Népszörnyomból koncert, ott voltunk ott is egy pár haverok, és utána egy cikk megjelent ugye a Metal Hammerből a koncertőr, hát ott is írták, hogy nem tudom, ki írta róla, lényegtelen, hogy ilyen csillagászati összegekért illene azért már ezt a másfél órát rendesen ledobolni. Hát tehát ezt nem én mondtam, hanem újságból írta a kritikus. Hát igen. Ráadásul róla azért írták, hogy volt egy rendkívül nagy képi időszak, amikor... Hát persze, hogy igen, volt. Igen. Ugyanúgy, ha már elő volt az Iron Maiden, akkor Briannek is volt egy nagy képi időszak, a 84-es, 83-es időszak, amikor bekerült az Iron Maidenbe, ezt még ő nyilatkozta saját magába. Aha.
De már ezen túltette magát, ugye? Viszont ez egy zseniális dobos. Az biztos, hogy zseniális dobos, így van. Bizony, bizony. És abban is azt hiszem, hogy megegyeztetünk, volt már erről szó, hogy a legtehetségesebb emberek a legszerényebbek. Nekem több alkalmam is volt találkozni, aki lenyűgözően kedves és nagyon-nagyon szerény, és a világ legjobb gitáros, a Steve Vai. Egy nagyon-nagyon kedves ember. Hát biztos, hogy nagy gitáros az egyértelmű. Bizony, bizony. Nem csak méretre, hanem tudásra is. Mert jó. Még azt szerettem volna mondani, hogy 2010-ben voltam, mellő volt a Deep Purple-szem. Voltam Deep Purple-ben, voltunk ezen a Népstadionban volt tudni, Omega volt előtte, meg a Eric's Burden. Stargarden, mondja már, Zsuzsi. Igen, Stargarden, azaz. És azt akarom mondani, ez az ember, aki azt hiszem 1948. június 29-én született, akkor volt 63 éves, hát az az ember, azt tud dobolni. Az Ryan Pace még mindig. Az nem semmi, hogy ez mit csinál még mindig. Hát igen, az új lemezt hallottad már? Amit múltkor egy számot, vagy kettőt, már két játszottatok azt, igen. Én játszottam bizony az újról. Igen, meg Zsuzséval erről is beszélünk, mert szerintem Magyarországon ő volt az első ember, aki egymás után nem tudom hányszor meghallgatta, legalábbis így olvastam, majd beszélünk erről. Még az egész lemezt nem tudtam meghallgatni abszolút, úgyhogy nem. Azt a egy számot, amit már vagy kétszer volt a rádióban. Élőben is meghallgathatod, mert jönnek. Azt hiszem, azt is te nyomtad le a új Black Sabbathot Ozzyval. Bizony, bizony. Bizony. Igen. Kötelességünk ezeket. Figyelj, hogyha ők lemezzel, meg új dallal jelentkeznek, akkor a Best of Rock FM-nek kötelező lejátszani. Deep Purple-re elmehetsz, megnézheted Székesfehérváron augusztus 3-án. Már beszélgetünk róla, hogy lehet, hogy megyünk majd úgy, hogy még az kicsit odébb lesz. Amúgy a szóba jött még az Iron Maiden, én előbb mondta, hogy még nem volt szerencsére átnézőkben, én 6-szor voltam Iron Maiden-en Magyarországon. Azt a mindenit. Nem semmi, 88-ban voltam először, amikor MTKV-n pályán volt. Én 84-ben voltam, előző nap szereltem. Igen, amikor a MT a parkolóban volt. A parkoló, meg is van a jegyem még. Bizony. Hát nekem is megvan minden jegyem. Hát ezeket el kell tenni, ezek erekét. Tudod, miért volt a parkolóban akkor a koncert? Hogy mondod? Miért a parkolóban csinálták a koncertet, tudod? Fogalmam nincs, miért? Azért, mert 1982-ben építették a Népstadiont, és féltek, hogy ez jön az Iron Maiden, és hogy mi lesz a nézőközönség, hogy nehogy szétverjék az új stadiont. Én ilyeket tudok nézni. Tényleg? Én is ezt hallottam. Uh-huh. Interneten olvastam ilyen dolgokról, igen. Látod, ez a jó, hogy vannak emberek, akiket komolyabban foglalkoztat a rockzene, és utána néznek dolgokra. Hát nekem ez az egyik életem, úgyhogy én látom. Annak 80-as években, amikor megfertőzött a Kartágó korán, még a Beatrice. Hát én mondtam még a Ferónak annak idején, hogy vagon voltam ilyen 80-as években a Kartágon, első koncertekben, ilyen Beatrice, meg Kartágon, meg Korán, Gödöllő, meg stb. Na, inkább most erről ne beszéljünk, mert lehetne beszélni sokáig róla. Na, nyugodtan hívjál bennünket, aztán kapcsoljál be, mert nekem mindig élmény ilyen szakértőkkel beszélni. Különben a feleségem is mondtam, azt, hogy neked is valami rádióba kéne dolgozni, azt mondja, mert vágsz olyan dolgokat, azt mondja, mint ez a Tamás a rádióba. Mert önállom mindig ez a rádió, mert nem mindegy. Örülök neki, maradjon is így. Én reggel akartam írni a Gidót is, meg tegnap is nem sikerült. Azt szerettem volna mondani, hogy múlt héten nyertem két CD-t. Igen? Megnyertem a Wisdom CD-t, azt ki is küldték pénteken. Hát és akkor... Nyertem a Deák Bírtoris CD-t is, azzal nincs semmi, nem tudom. Azt mondta Attila Gidófal vető, a telefonszámot megadtam, és azóta semmi csörgés. Akkor szerintem, nem tudom, küldje egy SMS, vagy olyan, most nem tudom mondani, hogy tartsd a vonalat, vagy hogyha egy kicsit tudod tartani, akkor majd a zene alatt fölveszem az adataidat, és tudom tartani. Akkor tartsad, légy szíves. Hát nem probléma, legalább ezzel is hozzájárulok a számlátokra. Köszi, akkor mindjárt megbeszéljük. Jó, köszönöm szépen. Én köszönöm. Szia. Hú, ott elég sok minden, a Deep Purple-nél ragadtunk le, hogy miért pont ez a dal volt, amit elsőként kiválasztottál, mert egyébként nekem is a Tommy Bolinos Deep Purple az egyik szívem csücske, tehát a Come Taste the Bandit kitűnő lemez, és látom itt a kedvenceidet, hogy itt azért Tommy Bolin munkásságából elég erősen merítettél, mert hoztál egy-két kedvenc lemezt. Igen, valószínűleg én vagyok az országban az egyik legnagyobb Bolin rajongó. A furcsa dolog, hogy itthon neki nincsen komoly kultusza, mert kint évről évre jelennek meg az életművének a lemezei, amiket rövid élete alatt rengeteg felvételt csinált. Hát kint tribütfesztiválok vannak, emlékműsorok, folyamatosan játsszák a dalait a zenekarok, itt meg Magyarországon még a Deep Purple a legismertebb zenekarának a felvétele is úgy vissza-vissza szorulnak, tehát itt ez egy olyan nem szeretem korszak. Furcsa dolog, nekem nagyon tetszik, nekem a többi zenekari munkássága is tetszik, és hát ez a dal, ez olyan, mintha a lelkem meghosszabbítása volna. Tehát annyira eltaláltak valamit az öregek, hogy
Nekem az egyik legkedvesebb lemezem ez, tehát nagyon-nagyon-nagyon szeretem. És Tommy Bolintól pedig én elsősorban, amikor még a Billy Cobham korszakon volt. Igen, a Spektrum, hát az csodálatos. Bizony. Jó, akkor majd innen folytatjuk. Akkor Andrea kérésére, és hogyha beleegyezel, hallgassuk meg az Iron Maiden dalt, és utána visszatérünk. Fear of the Dark. Ez volt az Iron Maiden felvétel, és folytatjuk a Rock Barlang adását Bese Zsozéval. Beszélgettünk sok mindenről, de úgy látszik, hogy a hallgatók is nagyon aktívak ma szerencsére. Halló, halló! Szép jó napot kívánok, itt Nikosz beszél, Balaton-Almádiból. Szevasz, Nikosz! Szia! Halló. Nagyon sok szeretettel köszöntöm a vendégedet, a Zsozét. Hát aki ilyen zenekarokat ismer, mert szereti, az már rossz ember nem lehet. Hát a kiráz a hideg, mikor meghallom ezt a Iron Maiden notát, mert hála Istennek, én rengeteg Iron Maiden koncertet tudtam elmenni, és hát meg a Deep Purple, hát az meg tudod nagyon jó, Tomikám, hogy ez a szívem tüske volt mi világéletemben. Bizony. Sokan vagyunk így. Így van. Hát persze, hát amit a Gidő is tudja, érted, hogy mit szoktam én kérni? Uriah Heep, Deep Purple, mert az a Hammond Orgon, amikor meghallom a kirázaidet. Ma már küldött neked az Attila reggel egy Uriah Heep dalt, bizony. Igen, én kértem. Mondta, bizony. Amikor elköszöntünk, akkor mondta, hogy azt berakta neked, bizony. Így van. Sőt, itt, hogyha hallgatod a beszélgetésünk elejét, akkor Zsozé a Taurus együttes dalával indított, és Zsozénak elmondjuk, hogy te Radics Bélának gyakorlatilag a fogadott testvére vagy. Zsozé pedig rengeteget foglalkozott, és foglalkozik is Radics Béla munkásságával, úgyhogy nyugodtan kérdezhetsz tőle, mert egy szakértővel tudsz most beszélni. Igen. És ezért is örülök nagyon, mert hát igen, hogy én nem az anyám hasába, de az biztos, amit neked is elmondod, Zsozé, hogy én 4,5 éves koromban, mikor rám találta ez a bizonyos, akkor 10 éves akkori gyerek, akit később megtudtam, úgy hívtak, hogy Radics Béla, és ő csöpögtette belém, hát nem injekciós tűvel, de a zenén keresztül a rockot, és mikor Chuck Berry, meg Jimi Hendrix nótákat ezért, hát igen, az nem semmi volt. Hát tényleg a maga nevében azt mondhatom, hogy Radics Béla, igen, mint többen is mondják, én is vallom, csak én ritkán szoktam mondani, igen, ez zseni volt, igen, ez hatalmas zseni volt. És hozzá egyetértünk ebben? Igen, egyetértünk. Ráadásul Béla nem csak zseni volt, hanem egy jelkép is. Igen. Én nagyon sokat köszönhetek neki, mert ha ő annak idején nem talál rám ott a kapuhajban, amikor az édesanyja elküldte vásárolni, és akkor ott egy szál rossz gatyába összefagyva, goszossal, szutykossal nem talál rám, akkor én most itt nem beszélgetek veletek, mert akkor lehet, hogy már meghagytam volna, vagy éhen döglöttem volna. Én nagyon sokat köszönhetek az ő édesanyjának is, mikor szövét, és csak annyit mondott a Béla, hogy anyukám azt mondja, hoztam egy kis morét, egy kis testvért, azt mondja, fogadjuk sok szeretettel, és akkor megküldetett, kaját adtak, ételt adtak. Hát én azt a napot soha nem fogom elfelejteni, és tényleg én nagyon sokat köszönhetek a Bélának, meg nem csak a Bélának, akkor a például hogy miért lettem én Nikosz? Na, ezt még a Tominak, Tomi se hallotta, hogy például a Deák Bőg Gyula a 70-es években, ő adta a kapitány becenevet a Radics Bélának. És akkor mondja nekem a Deák Bilgyuszi, hogy ide figyelj, te sokám, azt mondja, te mivel nem vagy közénk való, azt mondja, de ilyen görögös kiállásod van, azt mondja, adok neked egy csodálatos szép nevet, és én azóta lettem Nikosz. Hoppá. És engem mindenki úgy ismer, mint Nikosz. De amúgy a keresztnevem András. Aha, ezt látod, nem tudtam. Hát azért mondom most el neked, hogy mindig újat mondok, hogy nehogy mindig ugyanazokat halljad, mert én tudom nagyon jó, hogy Tomikám, te is. Hát mikor én ezt a történetet elmeséltem, akkor igen, mint te is mondtad, hogy ködben látott a szemet, érted, hogy ilyen. Hát ez az én kis történetem, és én boldog vagyok, hogy ilyen embereket hisz meg ebben a műsorban, igen, mert ezek adják a feelinget, és ezt a csodálatos műsort, hogy végre én is beszélhetek, van egy olyan rádió, ami az életemet kitölti, és visszaidézhetem azt a régi kort, amint elnőttem. Így van. Hát nagyon szépen köszönjük, hogy hívtál, és hogy ezt megosztottad velünk, és akkor figyelj minket továbbra is. Szép, így van, és még egyet mondanám, hogy például 2010
nyarán van egy Deep Purple emlékzenekar, egy magyar banda. A Cry Free. Így van. És itt játszottak lent Balaton-Almádiba, és egy két szám erejéig belépett közeljük a John Lord, mert előbb jött meg, mert szeptemberben volt a Művészetek Palotájába a koncertó, és ott egy kibővített szimfonikus zenekarra. És én hála Istennek, hogy a John Lord nagyon jó beszél németül is, mint én is, és egy jó pár mondatot beszélgettem, és akkor a kezembe nyomott egy jegyet, és akkor én úgy kerültem el a Művészetek Palotájába, és élőben újra megnézhettem azt a csodálatos koncertet. Hát nekem az egy olyan élmény, amit még életem nem fogok tudni elfelejteni. Ez nekem is örök élmény. Nekem is. Én a Millenárison volt szerencsém látni és hallgatni őt, tehát fantasztikus. Ha lehet azt mondani, hogy világ legjobb zenésze, ő az egyik. Így van. Volt. Vagy hát így van, végülis a zenéjén keresztül örökké velünk van. Így van. És nem is olyan túl régen olvastam egy fönn a neten, a billentyűsökről, hogy képzeld el, a világ 5 legjobb billentyűse között ott van, nem hiszed el, Gidó Falvi Attila. Hát majdnem persze. Dobtam egy hátat. De megérdemli, és én mondtam is neki, többször mondom, ide figyelj, mondom, kis szerint John Lordom, mert én úgy hívom, hogy a magyar John Lord, de mondtam is neki mindig, hogy büszke vagyok rá, hogy én annak idején 72-ben megismerhettem ezt a csodálatos embert, akinek egy olyan csodálatos szíve van, legalább akkora, mint neked, Tomikám. És tényleg sokat tettetek azért, hogy ez a rádió működjön, létrejöjjön, és remélem még nagyon sokáig működni is fog. Így van, maradjunk ebben a hétben. Közelítünk 300 ezerhez. Bizony, nem sokára átlépjük, így van. Szerintem a héten átlépjük. Biztos. Áldás, békés, szeretet legyen veletek, drága barátok. Veled is, szia. Örülök, hogy hallottalak. Én is, szevasz, szia. Nikosz nagyon-nagyon kedves barátunk, és hát rajongó rockzenéért ugyanúgy, mint ahogy mi is. Egyébként így a kicsit a Radics Bérára visszatérve, meg nem, remélem nem bánott es, hogy kicsit csapong az adás, de hát ez így jellemző, hogy a Best of Rock FM. Ilyen a rock and roll ez ilyen, hogy Radics Béla szerintem az életében nem kapta meg azt az odafigyelést, és azt a törődést, meg azt a tehát nem futhatta ki magát igazából, és az élete, rövid élete után vált aztán legendává. Nem tudom, hogy mi erről a véleményed. Hát az a véleményem, hogy vele nagyon csúnyán elbántak, és az, hogy most sokat magunkénak érezzük az ügyet, hogy igenis itt valami igazságot kell szolgáltatni, és Béla életművét méltó helyére kell tenni a magyar zenei vagy művészeti életben, ez azt hiszem, hogy egy általános vélemény. Tehát ő egy nagyon nagy legenda volt, most még nagyobb, mert ugye a legendáknak ez a sorsa, és mellette egy szimbólum, mert elvileg az akkori rendszerben a proli gyerekeket, a tehetséget támogatták szóban, ez volt az ideológia, munkáshatalom. Aztán amikor jött egy ilyen gyerek, akkor aztán kiderült, hogy mégse így van. És ezt azért nagyon-nagyon sokan felfogták és megérezték, és gyakorlatilag apáim nemzedéke saját magát látta. A elnyomott, félreállított lehetőségektől elzárt Bélában, és végül is a mostani fiataloknak is sokkal szimpatikusabb egy ilyen szereplő, mint az, aki ilyen-olyan megalkovásokkal eljutott egzisztenciáig vagy lemezig. Még akkor is, hogyha nem lehet mindenki Dugovics Titus, tehát, hogy ő ezt a sorsot végigvitte, elvállalta, nem kötött kompromisszumot, és emiatt aztán egy olyan idó lett belőle, mint Petőfiből, vagy Búvár Kuntból, vagy bárkiből, tehát most már sokkal inkább a legenda él, mint ő saját maga az esendőségével együtt. Így van, egyébként ugye a könyvekben is olvasni lehet róla, meg a zenésztársai megemlékezéseiből, hogy a közönség tényleg egy szimbólumot, egy jelképet látott benne, kiabálták, hogy Bélát a pártba. Úgyhogy ez nyilván az akkori hatalomnak meghallani egy elég félelmetes moraj volt a nép részéről. Hát de... mert a nép pontosan tudta, hogy ő nem juthat be a pártba, és hogy a feje fölött döntenek, hiába lózunk, hogy itt most a népi demokrácia van, meg ilyen baromság.
Így van. Amúgy egyébként valószínűleg az is igaz róla, hogy nem volt annyira könnyű ember, hiszen nagyon sok zenésszel dolgozott, aztán később azok a zenésztársaiknek a csillaguk felfele ívelt, vagy nagyon-nagyon magasra jutottak, mégsem hívták őt. Gondolk itt arra, hogy mehetett volna akár a Somlajossal a Piramisba, mehetett volna a Pókágonnal a Hobo Blues Bandbe, vagy Balázs Fecó hívhatta volna korábban, egyikük se tette meg. Szerinted miért? Nem tudjuk ezt biztosan, hogy hívták, vagy nem hívták azt, mit válaszolt rá. Én azt gondolom, hogy egyrészt a zsenik azok ilyenek, tehát nehéz emberek, és aki ilyen magas szinten tud alkotni, meg egyáltalán egy kultúrát meghonosítani valahol, azok nehéz emberek. A másik fele az, hogy Béla gyakorlatilag mártírrá vált, és egy passzív öngyilkosságot választott, meg hát rá is segítettek neki kívülről. Ehhez is kell egyfajta olyan, nem mondom, hogy lelki defekt, de egy olyan talán pozitívan is mondható megszállottság vagy eltökéltség, ami azért nem mindannyiunkban van meg. Tehát ő egy különleges személyiség volt, egy különleges életúttal, és hát ő viszi az ászlót, és hát nagyon sokan megkövetik. Tehát, hogy ő azért más volt, egy más lelki beállítottság. Így van, őrizzük az emlékét, hiszen van Radics Béla Emléktársaság, Bálint Csaba barátunk egy kitűnő könyvet írt Radics Béla korszakban. Igen, Radics Béla a Bit korszakban, ami egy aztán 1968-ig vagy 69-ig követi az ő pályafutását, tehát a Taurusig már nem. Hát inkább 67-ig, 67. Tehát a Atlantis Pannonia a lényeg, de én nagyon régóta kapacitálom, hogy csinálj meg a folytatást. És kötélnek el? Most úgy néz ki, hogy igen, már így éverágom a fülét, és hogyha hát csináljuk meg a lemezeknek is a folytatását, mert most az elég sok mindent sikerült tavaly a Radics évre kiadatni, elintézni, és emiatt azért boldog vagyok. Apám valószínű örülne, hogy ebben részem volt. Büszke, biztos, hogy büszke rá mindenki. Hallgassunk meg most egy dalt, mert már 11 perccel beszélünk. A Zöld a Bíbor Band Vihar előtt című felvételét választottad. Miért? Hát, mert nagyon tetszik, meg azért is, mert egy kicsit erre is büszke vagyok, hogy ehhez is van egy icipici közöm. Majd erről beszélünk a következő blogban. Az Oda Bíbor Band felvételét hallgattuk az elmúlt percekben, és a rockballang vendége továbbra is Bese Zsozé, és nagyon-nagyon sok telefonáló érdeklődött a különböző dolgaid iránt, hiszen azt hiszem, hogy a rádióhallgatók között nagyon-nagyon sok olyan szakértő van, akik tényleg megérdemlik azt, hogy mélyebb ismereteket szerezzenek. Megmondom neked őszintén, hogy én is nagyon-nagyon-nagyon sokat tanultam azokból a dolgokból, amikkel te foglalkozol. Tehát olyan lemezek kiadásában vettél részt, és olyan anyagok felkutatásában, ami azt hiszem, hogy nagyon-nagyon sokunk szívét gyönyörködteti azóta is. Például a Nagy P sorozat, például az Omega ritkaságokból összeállított felvétel, vagy most a Beatrice legendás és betiltott korszakának a gyűjteményes kiadása, amihez írt el egy kitűnő tanulmányt is. Tényleg lenyűgözve olvastam ezt a kis füzetet, amit közreadtál, mert ritkaság, hogy egy ennyire felkészült ilyen alapos munkát az ember kézbe vett. Lehet ezt egyébként kapni még? Hát néhány darab van még a Rock Discountban, de azt tudni kell, hogy az eredeti tervekkel ellentétben nem lett ez egy rendes vastag könyv és abba csomagolva CD melléklet, hanem két önálló kiadvány lett belőle. Lehet tudni, hogy miért, vagy ezt szabad mondani? Hát annyi, hogy a kiadónál nem merték bevállalni a veretesebb gondolatokat, hogy hát valójában mi is történt 81-ben meg, hogy egyáltalán ez az egész betiltott korszak és az Európa Suite mit is próbált akkoriban megjeleníteni, és hogy mennyire aktuális most is, és akkor aztán annyi maradt, hogy önálló dupla CD-n kijött a CD melléklet, és egy önálló kis füzetbe, anyagi megfontolásból nem kemény fedeles könyvbe pedig kijött a tanulmány. Ajánlom mindenkinek tényleg, aki mélyebben szeretne ezekkel a dolgokkal foglalkozni, vagy olyan ismeretekre szert tenni, ami egyébként máshol nem hozzáférhető, vegyétek meg ezt a kis füzetet, amíg még van. De csapjunk akkor bele a közepébe. Amikor egy ilyen munkára felkérnek, vagy te magadtól találod ki ezeket a témákat, akkor hogy állsz neki? Például ez a Beatrice, most legyen ez az állatorvosíró. Hogy jött az ötlet, vagy egyáltalán mi volt az alapgondolat, ami elindított, hogy egy ilyen kiadványt a közönség elé tárj? Hát próbálom nagyon röviden összefoglalni, mert ez ilyen 10 év története. Tehát én gyerekkoromban ezeken nőttem föl, ez alap. Tehát volt ugye a támogatott zene, amiből lehetett elérni dolgokat, és egy része volt is, és tetszett is. Aztán volt a tűzzen, amit ugye föl lehetett kutatni, és abban is volt olyan, amit szerettünk. És hamar megtanultam, hogy mi ez a szamizdat, a bootleg, a demo.
mert hogyha hát rengeteg olyan zene úgy érkezett már a osztálytársaimtól, apám barátaitól, például Beatrice. Na, eljött ez a rendszerváltásnak nevezett valami, és akkor én arra gondoltam, hogy na most végre ezek a zenei kincsek megjelennek, a daloknak meg lesz az eredeti szövege, és úgy egyáltalán elindul valami. És hát nem nagyon indult el, volt egy Beatrice betiltó dalok első rész, és aztán semmi. 2000-ben az egyik barátomnál zenét hallgattunk, azt tudni kell, hogy ott Délpest környékén mindenkinek komoly bootleg gyűjteménye van, tehát mindenki magnóval járt koncerttel, fölvette, és akkor a cenzúrával elmehetnek, hova gondolják. És hát mindenkinek van otthon fölvett P-Mobile, Beatrice, Heat, Kugli és egyéb felvételei, és ezzel nagyon jól el is voltunk. És akkor ott hallgattuk este a dalokat, és hát meglepve vettem tudomás, hogy az én kedvenc dalaim a DNS, a Bécsi Csók, az Európa Suite, a Rendes Ember és a többi gyakorlatilag sose került lemezre. És akkor én már akkor elkezdtem futni a köröket, és itt válaszolok is a kérdésedre, hogy ezeket én szoktam kitalálni, mert sajnos senkit nem érdekel, akinek ez a dolga volna. Legyen mondjuk a rádió, vagy a különböző kiadók, vagy archívumok, vagy a Hungaroton, tehát hogy mondjuk senkit nem hatott meg az se, hogy az Omega 50 éves. Például a másik lemezre effektárba. Vagy hogy az LGT 40. Az sem. Nem, tehát nem nagyon mozgat ez senkit néhány ilyen fanatikuson kívül, mint mi. És akkor én már 2001-ben tettem köröket, természetesen mindenhonnan kirugdostak, és akkor egy kicsit el is voltam keseredve, egészen addig, amíg meg nem jelent a Ferónak a könyve, a Boldog Szép Napok, ami úgy néz ki, hogy egy idézet, és a Ferónak a rövid története, megint idézet, megint rövid története, és azt vettem észre, hogy az általam hiányolt dalokkal van teli ez a könyv, gyakorlatilag a 60%-a a kiadatlan dalok. És akkor én szépen ezt akkurátusan összegyűjtögettem, elkezdtem megírni a kísérő szöveget, amit hát ilyen többszöri felhasználásra számva a rádió műsoromba is el némi szerkesztéssel át, tehát ott is fölmondtam egy három részes sorozatban, és akkor onnantól már csak a lehetőséget vártam. Na most itt hát nagyon hosszú lenne ezt, ugye ki is hagyom, hogy milyenféle kiadói előkészítés volt, remasterizálás, fölkutatni Bálint Csabáékat, meg a többieket, mert azt gondoltam, hogy nekem ugyan irgalmatlan gyűjteményem van, de ha van, akinek ugyanaz a felvétel meg van jobb minőségben, akkor inkább az kerüljön fel, nem feltétlen van az, hogy mind az én nevem villogjon. Tehát rettenetes előkészítő munkával végül is elő is lett készítve, és utána a kiadó részéről elindult egy ilyen medvetánc. Többek között, amit a legjobban bánok, hogy sikerült, akkor még élt a Bernát Y. Sanyi, hosszas-hosszas rábeszélése sikerült a beleegyezését elnyerni, hogy csinálja meg a grafikát és a bukletet, mert annak idén az összes Beatrice-t ő csinálta, a plakátokat, az egész színpadképet, olyan nagyon fontos szereplője volt ennek a korszaknak. Na most például addig ment a tökölés, amíg ugye Sanyi bátyánk elhunyt. Aztán utána a könyvből füzetecske lett, a füzetecskéből vékony füzetecske, a vékony füzetecskének már csak az egy negyede maradt az írás, mert mások is kellettek. Akkor az írás át lett írva, a szövegek meg lettek húzva, és az egészből egy ilyen az eredetire hasonlítgató kiadvány lett. És nem maradt más választásom, mint hogy ne fizessek be egy pár sárga cseket, és külön kiadjam. Az eredeti koncepció szerint legalább az írást, hogyha a szövegkönyv nem is fér bele. Tehát még lehet kapni néhány példányt a Rockdiscontban. Mennyire veti vissza ez a lelkesedésedet és a lendületedet, hogyha folyamatosan ilyen falakba ütközöl, vagy inkább megfordítva, dacból azért is mész tovább. Ezért tett. Tehát az, hogy ez az egész archívum fölépült, amit így Pompei Recordsnak hívunk, és készülnek a kiadványok, ez a dac, hogy csak azért is. Tehát az, hogy lett Omega lemez, az, hogy lettek Taurus kislemezek, az, hogy készül a Sirius, és a többi fontos, számunkra fontos kiadvány, az pont abból fakad, hogy csak azért is megcsináljuk. Régen gáncsolták, most azt mondják, hogy nincs rá igény. Én meg azt gondolom, hogy ez az igazi zenei örökség, és ezzel kéne valójában foglalkozni, akár minisztériumi szintig is, de rádiókban, könyvtárakban is, hogy valójában, amit mi teszünk, az egy nagyon jó dolog, mert lehet, hogy 50 év múlva már a Széchenyi könyvtárban nem lenne ilyen gyűjtemény, és nálunk meg néhány fanatikus gyűjtőnél megvan. És följavítjuk, összeszerkesztjük, megszólaltatjuk az eredeti tagokat, akik még élnek. Egyébként a tagok hogy viszonyulnak ezt? Mondjuk adott esetben ehhez a Nagy Feró mit szólt? Hát a Nagy Feró nagyon sokáig ellenkezett. Komolyan? Igen, gyakorlatilag úgy nézett ki a mi viszonyunk,
hogy én éveken keresztül minden buli előtt vagy után oda mentem hozzá, és mondtam, hogy Feró, csináljuk meg ezt a lemezt, és ő mindig azt mondta, hogy hát ez már nem aktuális, meg hogy már senki nem emlékszik rá, meg hogy ez már zeneileg nem olyan, hogyha a szöveg érdekes is, és mindig, tehát gyakorlatilag őt is nagyon hosszú idő alatt lehetett megfűzni, kötélnek állítani. Hát elment az idő, most a híreket kell, hogy mondjunk, de utána szeretném, hogyha még a következő órában is maradnál, és ezekről a dolgokról beszélgethetnénk. Mit szólsz hozzá? Hát nyomjuk rock'n'roll. Rock'n'roll, addig hallgassunk egy Whitesnake számot, hírek, aztán jövünk vissza. Kollega, vezess elő a ritmust! Best of Rock FM. Hozzád neked szól. 97.6 és 88.4. És már is bent vagyunk a 11 órás időintervallumban, 11 óra 10 perc a pontos idő. A Best of Rock FM műsorát halljátok, és a műsorban a kibővített rockbarlang, vendégem pedig Bese Zsozé. Egy különleges dalt hallottunk a Beatrice-től, azt hiszem, hogy Magyarországon ez még rádióban szerintem nem sűrűn hangzott el, úgy gondolom. Miért hallgattuk meg pont ezt a dalt? Hát mert az új anyagról, a régi új anyagról ez a kedvenc felvételem. Többek között ennek a dalnak a mondani valója miatt dolgoztam rajta több mint 4 évet. Innen folytatjuk, van egy telefonálunk. Halló! Halló, szervusz, Tamás, Bence János vagyok. Szervusz! Török Bánt, üdvözlöm, Zsuzsit is. Szia, szia! Szevasz, mi már találkoztunk személyesen is. Török Bánton a Omega Fan Club. Emlékszel rá? Biztos. Persze. Az egy nagyon nagy jó alkalom volt. Igen, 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 igen. Ott mutattad be a Kiabá énekei kis lemez, ilyen régi válogatást. Fantasztikus anyag. Az biztos. Én is kaptam Zsózétól egyet, nagyon, igen. Nagyon szeretem, igen. Igen, nagyon, nagyon örülök, érdekes. Tetszik nektek. Nagyon érdekes, nagyon különleges felvételek vannak rajta, úgyhogy gratulálok a munkához, Zsózét, további jó egészséget kívánok. Nagyon szépen köszönöm. Ennyi, köszönöm. Szia, minden jót. Hello, szia. Köszi, hogy hívtál. Hello, szia. Nagyon-nagyon sok embernek szerzel örömet, megszereztek. Tényleg, ahogy mondtad az előző órában, ezt csak óriási fanatizmussal lehet csinálni, hiszen nem nagyon figyelnek rá oda azok, akiknek oda kellene figyelni. Nincs Magyarországon egy normális rockzenei közgyűjtemény, egyáltalán szerintem nagyon-nagyon mostan kezdik. Van egyébként, csak magánszemélyeknél, olyan bolondoknál, mint nálam. Én, nekem az a veszőparipám, hogy én azt szeretném elérni, de szerintem ez is ilyen szélmarom harc, hogy a rock művészet, a magyar és az egyetemes rock művészet is kerüljön be az iskolai tananyagba, mert szerintem ott a helye. Ámen. Tegyünk ezért még elég sok mindent, azt hiszem, hogy még van mit tennünk. Beszélgessünk, folytassuk a beszélgetést arról, hogy itt a Beatrice kapcsán a különböző nehézségekről már volt szó, az Omega lemezt is megemlítettük, hogy nagy P-sorozat, és hogy a P-mobilnak van egy úgynevezett média kommandója. Ez micsoda? Hát ez két, hát nem teljesen két külön dolog, de a média kommandó egy egyszerű történet. Vagyunk 3-4-en, és mi felelünk azért, hogy a mobil az adjon életjelet. Bocsánat, sorolt fel a kollégáid nevét, mert szerintem megérdemlik. Igen, Tőrösné Erika, ő fotózik, Szatmári András videózik, és időnként Gézu szokott beszállni még második fotósnak, és az én feladatom elsősorban az, hogy a honlapot kezeljem, illetve hogyha van egyes előadásokon mondjuk dedikálás, akkor ott elérhetők legyenek a P-mobilnak a kiadványai. A nagy P-sorozat pedig egy idea volt, ami 2009-ben fogalmazódott meg konkrétan, Lóránt már régebb óta dédelgette, és arról volt szó, hogy indítsuk nulláról a kiadványokat, adjuk ki újra bónuszokkal, méltóképpen megjelenítve, egy-egy tematika köré csoportosítva hármasával, ahogy éppen ennek mennie kell. Több mint 20 kiadvány elő lett készítve, rettenetes munka volt benne. Nagy büszkeségem, hogy az egyik megjelent kiadványon olyan P-mobil demók vannak, amiket én őriztem meg, az én gyűjteményemben volt, és meglepve vettem tudomást, hogy ez még Lóránnak sincs meg, vagy a zenekarnak, meg a törzsanyagoknak se. Úgyhogy valamit tudtam törleszteni a zenekarnak, amit gyerekkoromtól fogva adtak nekem. És, bocsánat, honnan szerezted? Hol találtál rá? Vagy ezek ilyen szakmai titkok? Nem szakmai titok. 92-ben indult ez a gyűjtemény, amikor rádöbbentem arra, hogy amit a múlt héten kölcsönkértem a szomszédsásztól, vagy az iskolabeli barátomtól, az egyszerűen nincs meg, mert letörölte a húga, meg beletöröltek, meg le lett öntve sörrel, meg hogy bármiféle probléma akadt, és amikor rájöttem arra, hogy
hogy ezek a felvételek elvesznek és pótolhatatlanok, és most különösen ezekről beszélek, betiltott számok, demók, bootlegek, szamizdatok, eltérő dalszöveges változatok, munkaváltozatok, akkor én nagyon-nagyon komoly erőfeszítést tettem a nagyon szerény anyagi eszközeimből, minden héten vettem üres kazettákat, és módszeresen összegyűjtöttem. Na most ez az első 300 felvételig volt probléma, mert addig mit akar ez a kis akármi, meg ez volt a hozzáállás. És amikor elért egy kritikus tömeget a gyűjtemény, akkor onnantól fogva gyakorlatilag a helybe hozták, hogy hát neked megvan minden, akkor hoztam még ez is, és örüljél neki. És akkor most már olyan 9000 felvételnél számoltam meg utoljára, olyan 5 éve azóta nem vitt rá a lelkére, hogy még egyszer megszámolgassam. Hogy az a P-Mobil demo honnan volt meg nekem, nem tudom. Tehát nem emlékszem. Olyan mennyiségben van otthon felvétel. Különösen, hogy a 2000-es évek elején történt egy nagy digitalizálási hullám, ahol gyakorlatilag éveket töltöttünk azzal a barátaim, hogy ezeket átrakjuk számítógépe és lepucolgassuk. Pont ma reggel volt egy olyan kérés, képzeld el, mint hogyha sejtették volna már, hogy ki lesz a vendégem, hogy a P-Mobiltól kérték volna Neked adnám a világot című dalt. Hát igen, többek között az lett volna az egyik felvétel, amit aztán letiltottak az illetékesek. Igen, innen folytatjuk. Halló! Hello, Lovász Tamás vagyok. Szevasz Tamás! Szia! Szia Zsuzsi! Gyerekek, meg nagyon messze vagyok még itt a bártól, még a Tomi Bolinnál tartok. Csak azt akarom mondani Zsuzsinak, hogy van még egy rajongó, nem csak ő, Tomi Bolin kapcsán is. Ha már így összeröffentek a tudósok ott bent a stúdióba, kérdeznék én valamit. Van nektek arról valami információtok, hogy annak idején volt egy olyan távol-keleti Deep Purple koncert, amin a Tomi egy kicsit beanyagolt, hogy úgy mondjam. Nem beanyagolt, előtte anyagolt be. Hát na mindegy, akkor... Rossz helyre szúrta és lebénult a kezem. Hát igen, én ezért nem szúrom rossz helyre. Vagy ha jó helyre szúrom, megnézem ezt. Na mindegy, de az a dolognak az a lényeg, én azt szeretném megkérdezni, hogy ezt a John Lord megmentette a koncertet. Így van, a billentyűvel. Hogy van erről kézenfogható anyag? Igen, kétszer is kiadták. Egyébként az volt a története hivatalosan, hogy elzsibbott a keze, mert ráfeküdt, de szerintem mi feküdt rajta 20 órát kómába, tehát ugyanoda jutunk. Uh-huh. Van belőle, először megjelent LP-n, az volt a cím, hogy Last Concert in Japan. Én nagyon haragudtam rá, mert gyakorlatilag az egyetlen olyan koncertfelvétel, a Bolin rosszul játszik, és mindenki ezzel találkozott. Igen. És így rossz híre ment és a Deep Purple-ös körében. Meg CD-n utána duplán, arra gondolsz? Utána kiadták, igen, a This Time Around. De az, amin a Lord van, ugye, mert ott arról szólt a végén a történet, hogy ő játszotta le, és az ugyanaz a koncert, az megkeverte, ugyanaz a... csak lehúzták a gitárt, és így fölborult az egész. Nem, az ugyanaz a koncert, ugyanaz? Csak rajta van az összes szám. Hát gyerekek, akkor az megvan, akkor nagyon köszönöm. Viszont van egy 76 tavaszi koncert, az a Russian Foxbat, vagy Live in California, ahol viszont a Bolin, hát elmondhatatlan, hogy mit művel. Sőt, azt én bekajáltam, az több borítóval is megjelent, úgy több borítóval megvan. Igen, viszont eltérő keverés, és eltérőek itt ott a bónuszok meg az interjúk, nekem is megvan mind a három. És a Phoenix Rising? A Phoenix Rising ebből a kettőből lett összerak, a két Bulinak a jobb pillanatai, plusz van hozzá egy DVD mellékle a Rise in Japan. Igen, egy olyan Rise Over Japan. Rise Over Japan, így van. Gyerekek, ez az egyik, a másik, meg kérdeznék valamit, mert beszéltetek itt a 50-40, meg mindenféle éves zenekarokról. Hát idén van még egy zenekar. Az a Dozsonics Tomi valami nagy kedvenc. Mi vagyunk a Skorpió. Nyert hangszórót. Ebből esetleg van valami terv? A terv van, azonban azt kell mondjam, hogy itt még annál is nagyobb falakba ütköztem, mint a Radics, az Omega vagy a Beatrice esetében. Azt is el tudom képzelni, hogy halva született a dolog, de terv van. Jó, hát nagyon köszönöm, további jó munkát kívánok neked, és ilyen eredményes. Azért majd egy kicsit Pink Floydról is beszélsz, mert persze, ugye, azért persze. Mi tudjuk, hogy honnan fúj a szél nálad az év főleg, ugye? Pink Floyd klub meg egyebek, ugye? Igen, na. Nem tudok elbújni, de ne, már megbeszéltük a Tamással, hogy a Time-ot leadjuk, ami így a rádióba kompatibilis. Uh-huh. Én valami izmosabbat szerettem volna, de jó, eltalácsoltak. lehet, bejátszunk azért, mert tényleg. Na, köszönöm szépen, sziasztok! Szóval, szia, további szép napot! Kösz, hogy hívtál minket, szia! Hát... tényleg ezek a falak, ezek borzasztó, hogy nem tud megvalósulni egy ilyen dolog, mint a Skorpió. Hát ritka egyébként a Skorpiónak az a felállása, ami a Németh Gábor nevével filmjezett, nagyon kevés koncertfelvétel létezik. Hát de itt sokkal nagyobb a probléma, mert a Skorpiónak még a nagy lemezei, meg a kis lemezei sem jelenhettek meg CD-n, csak nagyon kis számban. Tehát olyan elmarad a filmzenék,
az Ötvös Csöpi filmzenék, és hosszasan sorolhatnám, hogy Skorpió ügye az valójában a magyar, mondjuk így, hogy a média társadalomnak egy szégyenbélyege, amit hord a homlokán. Tehát ilyen nem fordulhatna elő mondjuk Nagy-Britániában. De mi az oka ennek, hogy nem jelenhet meg? Hát egyes döntéshozók úgy gondolják, hogy ebben nincs üzlet, és ezt senki nem szereti, ez önmagában baromság. A másik fele meg én szerintem van ebbe egyfajta ilyen szándékos szabotás, hogy hát ez a hülyék zenéje a dzsungáj, és hogy ezt el kell pusztítani, és majd adjuk helyett a műanyagot. Ez ilyen összeesküvés elméletes, de sajnos újra és újra alátámasztva látom, amikor beszélek az illetékesekkel. Beszéljünk egy kicsit, hogyha már Lovász Tomi is szóba hozta a Pink Floyd klubot. Pink Floyd klubot vezet, ez mi az, hogy egy Pink Floyd klub Magyarországon? Hát ma már inkább csak egy komolyabb tartalom nélküli lózunk. Amikor ez elindult a 90-es évek elején, akkor nagyon fontos volt, mert a Pink Floydnak az igazi komoly művei nem juthattak be az országhatáron. A bootlegeken fönnmaradt, tehát lemezre nem került műveket szinte senki nem ismerte. A rengeteg filmet, amit a Pink Floyd filmzenéje emelt művészfilmeket további magasságokba, ezeket a magyar televízió nem vetítette, nem jelentek meg videókazettán, tehát az, hogy mi ezeknek szerveztünk vetítést, bootleg csereberét, elkezdtük az első tribute próbálkozásokat, ez azt gondolom, hogy egy úttörő dolog volt akkor. Én azt sem mondom, hogy csak mi csináltuk ezt, hiszen nem volt internet, a hivatalos média nem foglalkozott velünk, tehát én el tudom képzelni, hogy másik kerületben volt egy ugyanilyen társaság, tehát nem is akarom ezt kisajátítani, de az biztos, hogy 20 éve jogfolytonos a dolog. Amikor az új erőre kapott, az 2002 volt, a 10. évforduló, amikor az internet több fórumán összeverődtek a Pink Floyd rajongók, illetve egy másik Pink Floyd klub is. Gyakorlatilag egyesültünk, tartottuk nagyon jó rendezvényeket, ilyen beszélgetős rendezvényeket, ahol átbeszéltük az életművet, kicserégettük a tapasztalatokat, a koncertélményeket. 2003-ban fölvettük a Magyar Pink Floyd Klub nevet, és onnantól rengeteg rendezvényt tartottunk. Ebbe volt multimédiás előadás, de például amikor itt járt Nick Mason a dedikáló körútján, akkor mindenki akart tőle valamit. Mi megvittünk. Csináltunk egy Budapest emlékalbumot, belefüzettünk egy plusz lapot, aláírta az összes Floyd klubos, ha van, aki bort vitt neki, hogy kóstolja meg a tokai, tehát hogy itt is egy kicsit fordítottunk rajta, hogy mi szerettünk volna valamit viszonozni annak, amit tőle kaptunk. Mit szólt hozzá? Hát vigyorgott, mint a tejbeteg. Meglepődött, mert ugye mindenki fotót akart, kezet fogni, meg írja alá még a bugyiját, és amikor így álltunk sorban, mert ugye mindenkinek volt két dolog, amit dedikálhatott, én két könyvet vittem, és hát egy perc, és már előre ki kellett tölteni egy kis füzetkét, hogy milyen névre írja, tehát én GPS-en haladt a sort, és akkor megjelentünk így a batyukkal, hogy hát hoztunk egy fényképet, egy albumot, egy ezt, azt, amazt, akkor úgy vigyorgott, úgy értékelte meg. Hát oda is írtuk, hogy Hungarian Pink Floyd Club. Lehet, hogy aztán 10 perc a kukában volt, de hogy biztos, hogy nem. Vette az adást az öreg. Mm-hmm. És arról mi a vélemény, csak még mi meg nem hallgatunk gyorsan egy Pink Floyd számot, hogy Roger Waters vagy Pink Floyd? Mert csak azt mondják, hogy Roger Waters maga a Pink Floyd, de ő most már nincs ott, és hogy a Pink Floyd rabszolgai módon kihasználta, vagy követte az öreg kényúrnak a döntéseit. Így van ez? Így van ez, és én azt gondolom, hogy addig is volt igazán jó, mert ugyan Gilmour és Wright sokkal nagyobb zenészek, mint a többiek, azonban én mindig is azt láttam, hogy Waters és Mason hozzák az ideológiát, a koncepciókat. És hát ez egy multimédiás mű, tehát itt van borító, videófilm, háttérvetítés, mindenféle szimbólumok, a szövege, a zene egysége, a különböző vendégművészek bevonása. Ebben viszont azt gondolom, hogy pont azok jeleskedtek, akik zeneileg nem annyira voltak a toppom, és hát itt vissza is utalnék a mobilra, hogy ott is vannak nagyon jó zenészek, de Lorán nélkül nem működne, akinek van erről az egészre egy globális rálátása, és aki ismeri, hogy a közönségnek mi kell. Még annyit, hogy a mostani Pink Floyd klub az már inkább csak ilyen bögrecsárda, hogy néhányan, ha maradékból összegyűlünk, hát ugye az internet világában mindenki megkap mindent, most nem fognak eljönni ez, hogy átmásoljak nekik egy bootleget, vagy hogy megnézhessenek egy ritka videót. És akkor itt is rendszeresen kitör a vita, és hát ugye a Gilmour kontra a Waters, és akkor én azzal szoktam elütni egyébként komolyan, hogy amúgy nekem a Berettes korszak tetszik a legjobban, amit ugye itt most hiába szeretnék leadni, mert ki lennék innen is tiltva sok más rádió után.
Nem. Jó, figyelj, hallgassunk akkor egy kis Pink Floydot, és utána visszatérünk. Méghozzá azokból a dalokból válogattam be egyet, amit te hoztál, tehát most a kicsit keményebb vonalból. Hallgassuk meg. Best of Rock FM. Hozzád, neked szól. Best of Rock FM. Ez zene! Hát, hogyha valamire azt lehet mondani, hogy ez zene, akkor az tényleg nekem is a Pink Floyd az egyik szívem csücske, nagyon-nagyon-nagyon szeretem. A rockballang vendége Bese Zsozé, és nagyon sok mindenről volt szó, a legutóbbi etapban, a végén pont a Pink Floyd klubról, de én még szeretném, hogy egy kicsit visszatérnénk a gyűjtő és a szerkesztői és a kiadói munkásságodra, hiszen egyszerűen nem tudok napirendre térni a fölött, hogy te és az a nagyon-nagyon kevés ember, aki ezzel ilyen szívügyeként foglalkozik, mindezt abszolút ingyen csináljátok, és nem, hogy támogatást nem kaptok, hanem falakba ütköztök. Mert bizonyára lehet, hogy aki hallgatja a műsort és most kapcsolódik be, azt gondolja, hogy te ezekből a felvételekből már minimum milliómos vagy, ha nem milliárdos, de ha külföldön élnél, akkor biztos, hogy az lennél. Közben pedig ez inkább neked kerül pénzbe. Ugye itt tényleg ezt akartam mondani, hogy valójában ki kell javítani, nem ingyen csináljuk, hanem rengeteg kiadás és pénz van ebben. Hát akár csak azt mondom, hogy ezeket az idősödő zenészeket, akik alapból nehéz emberek telefonon zaklatni, leülni, tárgyalni, ebédelni, és akkor az tényleg csak a jéghegy csúcs, hogy milyen kiadásaink vannak. És hát ugye azt is tudni kell, hogy én egy 8 négyzetméteres szobában élek a feleségem, majdnem 6 négyzetméter a bútor, tehát itt ebből nem lehet egzisztenciát teremteni. Hogy bírja a feleséged? Hát ahhoz képest, hogy asszony és hogy ilyen helyzet van, ahhoz képest jól, de egyébként meg teljesen érthetőek az igényei. Persze, persze. Egyébként ő egy zenerajongó? Igen. Nyilván, hát különben nehéz lenne. Igen, és szépen énekel és gitározik, és egy jobb világban valószínűleg, hogy neki is lett volna valami, ha nem is nagy karrier, de hogy valamennyire ki tudta volna élni ezt a tehetségét. A Nagy P sorozatnál tartottunk, és itt a Pink Floyd-dal közben beszélgettünk arról, hogy milyen nehézségekbe ütközött ennek a sorozatnak a világra jötte, és hát meg is rekedt, hiszen nem erről volt szó. Hogy igazából nem jött világra. Hát csak egy nagyon kis része. Kis része bizony. Erről lehet beszélni, vagy beszélnél erről? Hát csak szőrmentén. Hát volt egy olyan dolog, hogy 2009-ben gyakorlatilag a zenekar ketté vált, a Póka féle részleg kiszállt és más felé folytatták. Én azt gondolom, hogy zeneileg semmiféle probléma nem volt, ott inkább ilyen ideológiai eltérés és inkább ilyen kívülről ható nyomás látszott. Most talán maradjunk is ennyibe. És akkor hát a Nagy P sorozat ennek ellenére továbbment. Nagyon-nagyon sokat dolgoztunk rajta, nem csak én, nem csak a Lóránt, hanem mondjuk Andrássy Bálint, a Bogyó, meg lett keresve Monostori Péter Bálint Csaba, meg nagyon sok szakértő, tehát van azért a mobil körül egy ilyen mondjuk így, hogy ilyen szürke eminenciások serege, akik annyira nem ismertek, meg nincsenek szín előtt, de előkészítik ezeket a dolgokat, lerakják a Lorent asztalra, lerakjuk, aztán valamit széttép, valamit kiröhög, valamit használ belőle, van, aminek átirogatja háromnegyedét, de azért a keze alá van dolgozva. És hát nekem nagy szívfájdalmam volt, hogy rengeteg munkát beleraktunk ebbe, és végül a kiadó is kihátrált belőle, az egykori tagok is nehezményezték, hogy ez a sorozat megjelenik. Igazából nem nagyon értem, hogy miért lett ez megfurva minden irányból, mert ebből szerintem minden szereplő jó jöhetett volna ki, de lehet, hogy az én szemszögem más, mint az övéké. Igen, de én is dolgoztam a Rock Inform P-mobilos külön számán, és nem jó érzés úgy dolgozni, hogy hát a bizonyos tagok az elkészített munkának a megjelenését meggátolták. Tehát készítesz egy interjút, ami saját érzésed szerint is nagyon-nagyon jól sikerült, és nagyon érdekes dolgokat, és először mondanak el olyan dolgokat, ami fontos lett volna, hogy napvilágot lásson, aztán valami miatt úgy döntöttek, hogy nem. Én nem szeretnék az egykori mobil tagokba rúgni, mert igazából nem, én nagyon szeretem az ő munkásságokat, sőt olyan sokat adtak nekem gyerekkoromban, hogy csak tisztelettel beszélhetek. Azonban az értetlenségemet kifejezem, hogy ugye lett volna egy olyan verzió is, hogy három lemezenként kijön énekesekre bontva az anyagok. És ennek egy jelentős része kiadatlan anyag volt.
Na most a Tunyogi és a Baranyi Lacika esetében az a helyzet, hogy gyakorlatilag bármit fölénekeltek, kis kivétellel használható, tehát így kihúzok egy lemezt a gyűjteményből és kiadható. Na most a másik két énekesnél azért nagyon-nagyon sok olyan felvétel van, aminél megcsuklik a hang, problémák vannak a szövegekkel, és azt gondolom, hogy Vikidál és Rudándzsó esetében ők jártak volna a legjobban. Ugyanis ki lettek válogatva a legjobb anyagok, amik föllehetők, és ez tényleg sziszi-fuszi, óriási munka volt, tehát nem is tudom érzékeltetni. És aztán ezek össze lettek válogatva egy bizonyos szisztéma szerint, le lettek pucolgatva. És azt gondolom, hogy ők ezzel jól jártak volna, hiszen egy olyan antológia jelent meg volna az ő nevükkel fémjelezve, ami egy kicsit jobbnak mutatja az akkori P-mobil élő teljesítményét, mint amilyen volt, hiszen a highlight, a legjobb pillanatok lettek kiválogatva, illetve az ő mostani munkásságoknak is egy jó reklám lehetett volna ez. Mind a mellett értem én, hogy szerettek volna valamilyen beleszólást, vagy anyagi juttatást, de hát ezért senki nem kap. Tehát én a magam részéről azt tudom mondani, hogy nekem egy hónapomból 3-4-5 nap azzal telik el, hogy gazdag embereket hajtok, hogy adjanak pénzt. És ez a pénz bizony arra megy el, hogy préselés, nyomda, jogdíjak, és gyakorlatilag az egész stáb legalábbis én biztosan nem csak, hogy ingyen dolgozom, hanem még konkrétan rakom bele az időm, az energiám, a pénzem. És hát ilyen világot élünk, és azt gondolom, hogy ez a sorozat ez mindenkinek jót tett volna, ha más nem mondta, hogy egy kicsit bekerül a köztudatba, körbe turnézza a médiát, beszéljenek róla, jobban el tudja adni a mostani előadásait, akármilyen zenekarra vagy színházzal is dolgozik. Tehát én öngólnak éreztem ezt az ő részükről, meg nagy csalódottságot éreztem, hogy rettenetes munkát belefektettünk, és gyakorlatilag csak egy nagyon kis része tudott megjelenni. Ki az a kör, akik ezeket a kiadványokat megvásárolják? Mekkorára tehető nagyságrendileg? Magyarországon körülbelül 500 komoly gyűjtő van. Ezt nyugodt szívvel kijelentettem, sőt a nagy részét nevesíthetem is. Ismerjük egymást, így van. Na most ennek egy része is azonnal szeretne ingyen kapni, mert hogy ilyen-olyan-olyan jogosultsága van erre, hiszen valamennyien mozgunk ilyen-olyan szinten a rock szakmában. Én magam sem vagyok ebből kivétel, tehát ha nem muszáj, akkor nem fizethek érte, ha már úgyis dolgoztam. És azt kell tudni, hogy az 500 emberből sem mindenki szeret mindent, tehát le lehet redukálni 300-ra egy-egy kiadványnak a körét. És ennek a 300 embernek sem van épp aktuálisan annyi pénz, hogy a hónapban megjelenő mindent megvegyen, mert válás, meg frankhitel, meg lerohadt az autó, meg iskoláztatni kell a gyereket. Tehát azt kell mondjam, hogy nagyon gyors ütemben elfogy 60-80 darab, körülbelül egy 2 év leforgása alatt eljut 300-ig, és innentől fogva pedig isteni csoda történik, hogyha még a 301-et is el lehet adni, és nem már függvénye, mert a 301-dik 5 forint érse kell. Tehát ugye az, aki ráállt arra, hogy a zenét lopja, az lopja. Aki ráállt arra, hogy megveszi, az megveszi 15 ezerért is, tehát már csak nem is árfüggvénye ez a dolog. Ha 15 ezer, akkor kicsit lassabban gyűjti össze. Tehát csak az eladásnak a volumene. Létezik olyan felvétel, amire te nagyon vágysz, és tudod, hogy van, és még nincs a birtokodban? Van egy 11 oldalas dokumentumom, amiben fő vannak ezek sorolva. 11 oldal? Igen, ez tényleg létezik. Aha. És akkor én ezzel szoktam házalni kiadóknál, szponzoroknál. Most már időnként a politikát is megnyalogatom, de aztán mindig arra jutok, hogy kutyában nem lesz szalonna. Az előbb mondtad, hogy havonta 3-4 napot azzal töltesz, hogy gazdag embereket keresel. Vannak még mecénások, akik ezt fontosnak érzik, hogy támogassák a kultúrának ezt a nagyon elhanyagolt szegmensét? Nem nagyon. Régebben voltak. Azt gondolom, hogy ez a 2008-as úgymond válság, mert az erről is lenne mit mondanom, de nem itt. Azóta azok is óvatosak, akik egyébként pénzzel rendelkeznek, és azért bőven van ilyen Magyarországon. Itt a következő dolgok tudnak működni. Van egy idősödő ember, aki üzletember, bankár, akármi, és egész életében ment a harács, meg a lögdösödés és az üzlet, és akkor egyszer csak üresnek érzi az életét, és akkor azt mondja, ez ilyen magamfajta idealistára, hogy irigykedik az életemre, meg hogy szeretnének be részt venni. Ez nem csak velem van így, sőt most konkrétan egy barátomat idéztem, de alapvetően ez a helyzet. És akkor lehet neki mondani, hogy te figyelj, hát leraksz egy poton pénzt, az neked semmi,
és akkor ebben részt vettél, és akkor oda van írva a neved, a céged, egy icipici reklám, mert hát nyilván most aki mondjuk a Sirius lemezt vesz, nem feltétlen fog venni repülőgép alkatrészt, de hogy mégis valami. Ez az egyik oldal. A másik oldal az az, hogy vannak ilyen szerencsevadász jellegű befektetők, akik ebben még mindig pénzt látnak, ami nevetséges, de azt gondolják, hogy ők befektetnek ennyit, most majdnem kimondtam, hogy mind dolgozunk, kiadunk egy ilyen 3-4 lemezes csodálatos díszdobozt, és akkor ezen lesz valami lóvé. Lehet egyébként, hogy lesz, de akkor nagyon okosan kell csinálni, tehát még jobban leredukálni a kiadásokat, például az én telefonköltségemet, vagy bármi ilyesmit, és olyan helyeken is megjelenni ezzel a termékkel, ahol nem biztos, hogy erre keresnék, de el lehet sütni egy cégnél mondjuk, hogy akkor mindenki ezt kapja repi ajándékba, és akkor egy cég azzal megtámogatja, hogy megvesz be 100 darabot. Tehát, hogy ilyen játékok vannak még. Egyébként meg azt gondolom, hogy nagyon jót tett a szakmának, hogy ez a helyzet van, mert letisztult. Tehát aki ezzel foglalkozik, annak szívügye, az akar ezzel foglalkozni, és azt gondolom, hogy most már mindegyikünknek különb gyűjteménye van, mint bármelyik könyvtár, zenei könyvtár. Tehát azt gondolom, hogy mi az államnak egy bizonyos munkáját végezzük gyakorlatilag, sok esetben az állammal szemben, és most nem konkrétan erre vagy arra a kormányra gondolok, hanem az egész rendszer ellenséges a magyar zenei archívummal szemben, és ez nem csak rockban van így, jazzbe, népzenébe, komoly zenébe ugyanezzel találkozik a barátaimmal. Ezzel kapcsolatban még egy utolsó kérdés, mielőtt meghallgatjuk a P-Mobil együttesnek a Csitári hegyek alatt című gyönyörű feldolgozását, hogy megfordítva a művészek oldaláról nézve, nagyon-nagyon sok rockművésszel volt alkalmam az életem során találkozni, beszélgetni, interjúkat készíteni ilyen-olyan helyzetben, és sokan panaszkodtak, hogy vannak betiltott dalaik, meg hogy nekik milyen nehéz volt, stb. És egyszer a Hobó azt mondta, nem olyan nagyon-nagyon régen, hogy mostanában nyugodtan bármit ki lehet adni, de nincsenek a fiók mélyén lapuló remek művek. Szerinted? Hát szerintem ebből Hobó téved, mert vannak fiók mélyén lapuló remek művek, például a Beatrice Európa szvítje, az nem csak egy remek mű, hanem a 20. század egyik legfontosabb zenei hangzó dokumentuma, és ezzel még csak nem is hazá beszélek, hanem hogy ezért ültem bele gyakorlatilag még az egészségemből is ennek a kiadásába. És van még rengeteg. Tehát ha például csak a Slogan együttes életművét veszem, amiből szinte alig jelennek valami CD-n, csak az Art of Ego című műveket, az remek mű. Azt oda lehet rakni Bartók Béla Allegro Barbarolja mellé, és ezek nem nagy szavak, ez egyszerűen egy objektív tény. Hallgassunk P-Mobilt, és utána még visszatérünk. Best of Rock FM. Hozzád, neked szól. Így van, és akkor folytatjuk a beszélgetést a Rock Barlang vendége, Bessel Zsozé, és ott P-Mobil előtt, most egy kicsit a géppel küzdöttem, ezért rakott el a szavam, de minden rendben lesz. A P-Mobil előtt arról beszélgettünk, hogy a lemezkiadás milyen nehézségekkel jár, és hogy mennyire nincs pénz ebben az egész dologban, és tényleg szentőrültek vagytok, akik ezt csináljátok, azt hiszem, hogy lehet, hogy némileg magamat is ide lehet sorolni talán. Szerintem nyugodtan. Megtisztelő társaság tényleg. Én nem vagyok semminek a tagja, de ennek a társaságnak nagyon szívesen. Jó, beszélgessünk arról, mert még a koncertszervezés, a fesztiválszervező munkásságadról nem esett szó, de hát ebben is nagyon-nagyon kivetted a részedet, hiszen hogyha például a Leukémia Fesztiválról vagy az Antidrog Fesztiválról beszélünk, akkor ott nagyon alaposan letetted a névjegyedet. Beszélnél erről? Hogy mi adta a motivációt, hogy egy ilyenbe vágd a fejszéd, ami szintén nem egy kis dolog? Hát azt gondolom, hogy ez a két név, ez gyakorlatilag a koncertszervezői munkásságomnak a koronája. Nagyon egyszerű volt a dolog, beteg lettem, bekerültem egy kórházba, a Szent László kórházba, belosztályra, és kivizsgáláson estem át, és nem nagyon találták, hogy mi bajom van. A lábam volt beteg, és teri nyomtak addig szteroiddal, biztos, ami biztos. Úgyhogy néhány száz tonnával így meghíztam egyből. Na most lényeg az, hogy szembe volt a hematológiai osztály, és hát ott nap, mint nap láttam azt a borzalmat. Nem úgy, hogy 5 perce, és aztán elfelejtem, hogy agyszegények. És hát én olyan vagyok, hogy ha megmozdul bennem valami, akkor én ezt megcsinálom. Akkor én éppen járóképtelen voltam, tehát nem tudtam használni a lábamat,
És gyakorlatilag egy telefonnal, ami alig volt lóvé, SMS-ben megszerveztem egy jótékonysági fesztivált, ami egyből kétnapos, háromszínpados, sok zenekaros. Az apropót, a másik apropót az adta, hogy abban az évben volt a Leukémia Együttes 20 éves, és már amúgy is terveztünk egy valamiféle nagyobb megmozdulást, de hát ugye ez ugye mindig megakadt. Aztán már régebben is szó volt a zenekarban, meg a zenekar környezetéből mások is felvetették, hogyha már ilyen hülye nevet választottak maguknak, akkor legyen valami jótékonysági buli. Ez meg mindig megbukott az öltönyösökön, hát nem nagyon akartak ott szóba állni a toronyban velük. És hát én meg úgy voltam, hogy már pedig én megcsinálom, ha fenefenét is eszik, és hát gyakorlatilag az történt, hogy kitaláltam, hogy legyen rendhagyó jótékonysági koncert, ahol a 20 éves ünnepelt zenekar nem ajándékot kap, hanem ad. Tehát, és akkor erre azonnal meg lehetett hívni a Leukémiának a tisztelőit, követőit, azokat a komplexebb, progresszívebb hardcore bandákat, akik ugye bennük látták a mintát a 90-es években, vagy még korábban. És erről lejött egy vonalas hír valamelyik fanzinbe. És onnantól fogva elkezdett égni a telefonom, folyamatosan jöttek az SMS-ek, a hívások, majd amikor már gép elé kerültem, akkor előzölötte a postafiókomat az e-mail, hogy mi is jönnénk. Úgyhogy már akkor látszott, hogy egy fesztivál nem lesz elég ennyi zenekarnak. A végén 16 vagy 17 fesztivál lett belőle, több mint 100 fellépő, külföldiek is. És hát úgy gondoltam, hogy a lud legyen kövér, akkor dobjunk még egyet ennek az egésznek a médiáján és kampányán, hogy támogassuk meg egy lemes sorozattal, ahol előadók adják a nevüket ehhez a kezdeményezéshez. Mert az ugye látható volt, hogy például a Lord nem fog tudni ingyen lejönni Pestre, én pedig senkinek nem adtam se benzinpénzt, se költségtérítést, és mi kaját is maguknak vettek, tehát ennyire tisztán ment a történet. De viszont hát én tudtam, hogy ők jó fejek, meg ezer másik bandáról is, és hogy igazából az, hogy adnak a válogatás lemezre egy dalt, az abszolút természetes, és abszolút mehet. Ráadásul miután mindenki lopja a zenét, igazából nincs is ennek nagyon semmiféle vonzata, csak annyi, hogy ők a nevükkel megtámogatják, és gyakorlatilag a Magyarországon is, és nemzetközi viszonylatban is azt gondolom, hogy a legnagyobb nevek álltak e mögé. És én azt gondolom, bár ez egy kicsit durván fog hangzani, de azért elmondom, mert ezt gondolom, hogy talán ez volt az egyetlen olyan jótékonysági sorozat, ahol nem volt ellopva a pénz, legalábbis biztosan nem, tehát hogy a gyanú árnyéka se vetülhet föl. Mert és oda került, akinek szántátok. Igen, itt is megszültem egy olyan koncepciót, ahol nem maradhatott a hiba a rendszerbe. Gyakorlatilag lakattal és kulcsal lezárt adományládákba kértünk adományt. És ezt aztán közösen számoltuk át az öltözőbe a klubtulajdonosokkal, a zenekarok képviselőivel, a Magyar Pink Floyd Klub tagjaival, akik rendezők voltak, szervezők, a belépést intézték, műsorvezetősködtek, tehát igazából 100%-ban mögé állt a Pink Floyd Klub ennek, aminek ezúton is köszönök nekik, és hálás vagyok. Majd a lóvét a színpadon átszámoltuk a dr. Herjeszki Kornél orvos kezébe, aki egy alapítványt is vezet a Szent László kórházba, és miután ezt az összeget, egyébként nevetséges összeget, tehát a leukémiások kezeléséhez ez csak egy jelképes kacsintás volt, elköltötték, akkor ennek a számláját bemutatták nekünk, és akkor ez a számlamásolat körbe ment, illetve fölkerült az internetre, és így azonnal lehetett látni az elszámolást. És ezzel a szisztémával gyakorlatilag néhány éven keresztül csináltunk egy fesztivál sorozatot, kiadtunk 7 válogatás lemezt, tényleg olyan nevekkel, hogy el se szabad kezdeni sorolni, mert valaki kimarad. És akkor, amikor már megvolt az első fesztivál, akkor jött az újabb iklet, hogy elég sok olyan ember vette be részt, aki gyógyúdrogos volt. Ezek nagy részt egyébként megtért emberek, akik Krisztus követésében találták meg azt a utat. Azt az utat, igen, nem nagyon tudtam ezt most jobban körülírni, ahol már ők ki tudták váltani azt a hiányt, amit a droggal pótoltak. Szóval ez zavaros egy kicsit. Inkább érzem, mint értem. És akkor mondtuk azt, hogy hát úgyis van. Ja, ez egy olyan fesztivál volt, az is fontos dolog, fesztivál sorozat, hogy nem csak zene volt, hanem rock DJ, versmondás, ruha bemutató, tehát rengetegféle program volt.
És hogy ezen a programokban lehetne olyan, hogy a koncertek szünetében gyógyúdrogosok beszélnek a tapasztalataikról, nem feltétlenül térítgetés címszó, vagy hogy ilyesmire kihegyezve, de hogy elmondják, hogy ők akkor hogy érezték magukat, most hogy érzik magukat, miért fordultak hozzá, mivel tudták kiváltani az életükben azokat a hiányokat, vagy fájdalmakat, vagy sérelmeket, és én abban reménykedek, és abban hiszem, hogy előbb-utóbb majd fogok találkozni olyan egykori koncertlátogatóval, aki majd megveregeti 50 évesen a vállamat, hogy ez jelentett valamit, hogy életben maradtam, hogy leálltam a cuccal. Hogyha már a fesztiválokról van szó, akkor te magad egyébként kedveled a fesztiválokat, vagy jársz? Mert elég sok fesztivál van most már Magyarországon, nem tudom, hogy neked erről van-e véleményed, és ha igen, akkor mi? Hát általában igyekszem mindenhol ott lenni, hol a zene van. Na most miután ezt anyagilag nem lehet bírni, ezért általában bedolgozom magam a szószoros értelmébe, tehát a plakátozástól, a műsorvezetésig, a szervezéstől, a merch árulásig mindenfélét végeztem már. Egyébként nem nagyon szeretem a fesztiválokat. Jobban szeretem azt, amikor egy zenekarnak önálló produkciója van, hazai közönsége, és akkor lehet bátrabban kísérletezgetni, ritkábban hallott dalokat elővenni, és egyáltalán olyan showt nyújtani, ami egy fesztivál keretei között be van határolva, mind időben, mind pedig technikában. És most egy kedves hallgató. Halló! Halló, szavaztok, újra Nikos vagyok. Szia! Hát nagy örömmel hallgatom, hogy nektek is van egy ilyen drogellenes és alkoholellenes mozgalomban, amiben te is részt veszel. Hát kicsit, bocsáss meg, Nikos, egy kicsit halk is légy olyan kedves a rádiót meg. Arab. Jó, arab, most tökéletes, köszönjük szépen. Hát ez öröm számomra, igen, mert én is azért részese voltam ennek az oltári nagy alkoholizmusnak, és a nagyon sok drogos láttam, akik hogy van remény, igen. Van egy ilyen csodálatos közösségünk, amit én azt mondom, hogy én még soha nem vállaltam fel, most mondom itt nektek először el, hogy van az anonim alkoholistáknak a közössége, és én annak a közösségnek a tagja vagyok, és én már azt mondhatom, hogy 43 hónapja nem fogyasztottam alkoholt, és semmiféle szertem. Fogad gratulációmat, és... És nagyon, nagyon ezen vagyunk, igen, hogy minél több megelőzés, és én elég sok ilyen prevenció, meg ilyen alkalommal elmegyek iskolákba, középiskolákba, gimnáziumba, Pesten is voltam egy pár helyen, meg itt Veszprémben is, hál' Istennek meghívnak bennünket, és én nem egy stólandrás szintű izé vagyok, hogy én csak dumálok mi a fené a felépülésről, hanem én ezt így is gondolom, mert én az ő elkismeretem azt tiszta, és én tiszta vagyok 43 hónapja. Nagyon-nagyon köszönöm neked, hogy ezt felvállaltad. Szerintem vannak olyan hallgatók, akik szeretik a rockzenét, és most egy kis fény voltál az éjszakában. Igen, és ha megengeded, ha nekünk azt mondja, július 12-dik, ez július 2. hétvégéje. Ha van kedved, Veszprémben lesz egy országos találkozó, ahol van rengeteg alkohol, felépült alkoholista és drogos is el szokott jönni, ez Veszprémben lesz egy országos találkozó, én nagyon szívesen látlak meg. Nagyon szépen köszönöm a meghívást, most nincs jöttem a koncertnaptár, de sanszos, hogy aznap is van valami tennivaló, de egyébként nagyon-nagyon köszönöm, hogy ezt elmondtad. Persze, mert szakembereket is hívünk, például olyan, mint aki a drogból is kijött, és ő egymaga építő, mint a Csernyus Imre, akkor a Zaher Gábor, vagy a Funk doktor urat mondom, aki nagyon szívesen elvállalták, és el fognak jönni erre a jubileumi, mert épp most júliusban lesz 25 éve annak, hogy először Magyarországon megalakult ez az anonim alkoholistáknak a közössége, és most már van Enna is, az Enna az a drogosoknak a összejövetele, de többen vagyunk alkoholisták, és nagyon szívesen jártak hozzánk, és boldog vagyok, hogy én ennek a közösségnek, meg ennek az óriási rock családnak én a tagja lehetek. Egyébként, ha te ilyen őszinte voltál, akkor én is tartozom annyi vallomással, hogy nekem is voltak komoly alkohol problémáim, és hát hála Istennek most már nem vagyok ennek a rabja. Illetve hát az Iron Maiden kapcsán itt sokan reagáltak. Azért azt is el kell mondjam, hogy ma már meglehetősen kevés Iron Maiden-t hallgatok, mert nagyon sok olyan dalszövegük van, amit azt gondolok, hogy szellemiségében már nem szeretnék felvállalni. Igen. Én hál' Istennek, hogy tavaly Kölnben voltam egy olyan Iron Maiden koncerten, ahol az énekes is elég komoly drog és alkohol problémával
küzdött, és boldogan mondta ott a koncert vége felé, hogy egy éve nem iszik, nem dohányzik, és nem dolgozik. És mondtam neki, ez igen, büszke voltam. Hát nagyon szépen köszönjük. És egy olyan koncert, ami számomra felejthetetlen, mert ezek a muzsikusok, az Iron Maidenről beszélek, hogy olyan 3 órás koncertet adnak le, hogy ott nincs megállás, ott fut az énekes, tudod nagyon jól, a színpadon, meg a hangfalakon keresztül. Hát amit a legelső énekes, hát ez egy őrült banda, nem megmondom őszintén, de jó értelemben vett őrült banda, de igen, hát jó képviselő karakokat, igen. És, így van. És tényleg ez hatalmas élmény, aki láttam az élőben Iron Maident, az soha nem fogja elfelejteni. Én hál' Istennek 6-on voltam, úgyhogy én imádom őket, szeretem őket. Mert egy igazi rock banda. Így van, így van. És hitelesek. Nikosz, el kell, hogy köszönjünk, mert déli híreket kell lejátszanom. Nagyon szépen köszönjük. Dehogyis, nagyon köszönjük. Én köszönöm, hogy a lehetőséget kaptam. Szia, további szép napot. Szervusz, neked is. Köszönjük szépen, hogy hívtál. Szia. Tényleg elszaladt az idő, de még egy dalt mindenféleképpen meghallgatunk, és nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Köszönöm a meghívást. Remélem, hogy még találkozunk itt a Best of Rock FM rádióban, mert amúgy megbiztos. Hát rock and roll. Jó, és még egy feladatod van itt a beszélgetés végén, hogy hoztál egy olyan dalt, amit szeretném, hogyha fölkonferálnál, amit a beszélgetés végén meghallgattánk a Colorado-tól. Miért pont ezt választottad? Hát először is már nagyon szeretem. Mit kell tudni róluk? Ez Kovászna Józsinak, közismertebb nevén Ubinak a zenekara. 2 lemezanyagot készítettek el, ami sosem jelenhetett meg. És hát szenzációs a szereposztása, mert hát ilyen vendégek énekelnek, zenének rajta, mint Mr. Bazári, Tunyogi Péter vagy Pap Gyula, tehát azt gondolom, hogy ennél följebb nincsen megtiszteltetés. És hát azon túl, hogy szeretem, azért is hoztam ezt, mert az egyik projekt, amiben most részt veszek, hogy szeretnénk ebből egy 2 lemezes Colorado antológiát kézzelfogható CD-n, Tunyogi Péter, Pap Gyula és a többieknek a tisztelői végre méltó módon felrakhassák a vitrínbe a többi mellé. És ez a Colorado nem az a Colorado, ami a Kopasz kutyában volt? Nem az a Colorado, de szerintem azért Ubinak az agyába volt azért némi húzás így a mobil után. Igen. Nagyon szépen köszönöm, Zsozé, hogy a vendégünk voltál, és további jó munkát kívánok neked, az pedig jó egészséget, és még egyszer köszönöm, hogy megtiszteltél minket a jelenléteddel. Te tiszteltél meg, hogy meghívtál. Szia, köszi szépen. Best of Rock FM. Hozzád, neked szól. Best of Rock FM. Ez zene!